Ezerfelé bús harcmező a hon, arat rajt a halál irtóztat. Itt egy falu, amott egy város ég, 100 000 jajától zúg a lég, s halál, rablás, mind a király miatt. Akasszátok fel a királyokat! Hiába ömlik hősök véretek, ha a koronát le nem töritek. Fejét a szörny ismét felemeli, akkor megint elől kell kezdeni. Hiába lenne ennyi áldozat. Akasszátok fel a királyokat!